Köszöntök mindenkit nagyon sok szeretettel mai délután, aki el tudott jönni erre az alkalmunkra. Most is azt szeretném csak mindjárt nevében kívánni, hogy Isten tudjon szólni hozzánk az ő igéje által. Mielőtt meghallgatjuk az üzenetet, énekeljünk néhány éneket közösen. Sátradba, Uram, szüntelen hívlak, én Istenem, Te, úgy vágyom utánad, engedd hallanom hangod, hiszen tőled van az élet, nem ad boldogságot más, csak a Te jelenléted. Tisztíts meg, Uram, szent tüzeddel, szentelj meg a bárány vérével, izzó parazsad a mennyei oltáról, érints meg ajkaim, hogy szent legyen. Ajkaim, hogy szent legyen. Szólj, Uram, hallja a szolgád, a Te kedves beszédet szívem mélyén elrejtem, hogy ne vétkezzem többé, készen állok előtted, hogy tegyem, amit parancsolsz, amit rám örömmel elvégezzem. Tisztíts meg, Uram, szent tüzeddel, szentelj meg a bárány vérével, vedd izzó parazsad a mennyei oltáról, érints meg ajkaim, hogy szent legyen. Tisztíts meg, Uram, szent tüzeddel, szentelj meg a bárány vérével, vedd izzó parazsad a mennyei oltáról, érints meg ajkaim, hogy szent legyen. Érints meg ajkaim, hogy szent legyen. Te mellettem leszel, ha a tűzben ott állok, tudom, te győztessé teszel.
Szívből kiáltok te hozzád. Nem félek már, velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Szenvedésem legmélyén látom fényet felragyog. Az éj sötétje nem győzhet le, tudom, csak benned bízhatok. Harcaimban csak te élted, nem félek már, velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Megvallom, szeretlek, szívemből dicsérlek. Te óvod, szeretem, két szívembe rejtem. Megvallom, szeretlek, szívemből dicsérlek. Te óvod, szeretem, két szívembe rejtem. Erősségem és oltalmam vagy, menedék a viharban. Hűséged nagy, reménységem vagy, a lelkem meggyógyítottad. Velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Velem vagy mindig, velem vagy mindig. Előttem jársz, védesz, nem hagysz el, ha félek. Vannak olyan élethelyzetek, amikor a következő lépés, a következő időszak az nagyon félelemmel tölthet el minket. Ugye nagyon sok tanítást hallottunk erről az elmúlt időszakban, hogy a félelem legyőzésre ez hogyan tud történni, és milyen példák voltak ez ilyen területen a Bibliában. A betegségek is egy ilyen terület, amikor várunk a gyógyulásra, várunk arra, hogy valami megtörténjen, és esetleg ki is van tűzve valami időpont arra, hogy egy műtét vagy egy beavatkozás talán változtat a helyzeten.
de ugye ez félelemmel tudja az embert eltölteni, hogy az hogyan fog sikerülni, milyen kimenetel lesz, hogyan fog az lezajlani, milyen csomó ismeretlen tényező van a történetben, és ez egy olyan élethelyzet, ami nagyon sokszor félelemmel tölt el minket. Most kaptunk néhány ilyen imakérést, hogy imádkozzunk betegekért, akik most a közeljövőben hasonló helyzetben lesznek. Egyrészt most kérem a testvéreket, hogy imádkozzunk azokért a betegekért, akik a gyülekezetünkben vannak, vagy adjunk hálát azokért, akik már meggyógyultak, és imádkozzunk azokért, akik most a elkövetkező időben gyógyulásra várnak. Konkrét imatémát most mondanék egyet, a Kornélt mindannyian ismerjük a gyerekalkalmakról, és ő neki most jövő héten szerdán lesz egy műtét, egy beavatkozás, ami miatt nagyon izgul és nagyon aggódik miatt, hogy nem volt még neki ilyen jellegű beavatkozás, mivel neki vannak más betegségei is, így az altatásos beavatkozás, az altatásos műtét az még több izgalommal jár, mert ugye a vércukrát lent kell tartani, illetve egyéb a vérnyomását is ugye szinten kell tartani, ahhoz, hogy a műtét sikeres legyen, és éppen ezért nagyon kéri a testvéreket, kér minket, hogy imádkozzunk érte, hogy ez a műtét ez tudjon Isten szerint megtörténni. Illetve most az elmúlt hetekben beszéltem, vagy kommunikáltunk Kisszel is, biztos emlékszünk az amerikai házaspárra. Ő is több műtéten van most túl, több műtéti beavatkozás is volt vele kapcsolatban, úgyhogy az ő egészségért is imádkozhatunk, illetve még a gyülekezetben biztos többekről tudunk, akik esetleg valamilyen betegségben vannak, vagy éppen gyógyulófélben. Úgyhogy most gondoljunk imában a betegeinkre, imádkozzunk a gyógyulásért, és imádkozzunk azért, hogy ne a félelem legyen urá rajtuk, hanem az a reménység, ami a Bibliából is olvasható, és ami tapasztaltunk mindannyian. Ilyen gondolatokba kérem a testvéreket, hogy imádkozzunk most egyenként.
Istenünk, köszönjük azt, hogy te vagy a tökéletes orvos, és te vagy a tökéletes mindenben. Köszönjük, hogy te megalkottad a mi testünket is, és nem is értjük annak a működését sokszor, és annyira sok csoda van a működésében és a létezésünkben, és mégis amikor elromlik ez a szervezet, a testünk, akkor hatalmas pánikba tudunk esni, pedig te alkottad ezt, és te tőled tud jönni segítség. Uram, kérlek, hogy tudjunk bízni benned minden élethelyzetben, hogy te tudsz segíteni a mi testi problémáinkon is, de tudjuk megérteni azt is, amikor lépni kell, és amikor kell földi beavatkozás is ahhoz, hogy a mi egészségünk helyreálljon. Köszönjük azt, hogy ilyenkor is mellettünk vagy, és te tudod irányítani az orvosoknak a kezét és a orvosoknak a gondolatát, és köszönjük azt, hogy nagyon sok tapasztalásunk lehet ezen a területen már, hogy te hogyan tudsz belenyúlni az életünkbe és a környezetünkbe, és hogyan tudod helyrehozni az elromlott és az elromlott dolgokat. Imádkozunk most Kornéliért is, Kiszért is, és mindenkiért, aki most hasonló helyzetben van, és betegség gyötri. Imádkozunk, hogy a gyógyulás az te tőled jöjjön, és te legyél az ő segítségükre, és te legyél majd a betegágyuk mellett is segítségképpen az ő gondolataikban. Uram, köszönjük azt, hogy rád mindig számíthatunk, és köszönjük, hogy a igei tanítást is azért adod nekünk minden vasárnap és minden nap akár, hogy a mi lelkünk az tudjon felkészülni ezekre az élethelyzetekre, amikor egy nehéz perc, egy nehéz időszak vár az életünkben. Uram, kérjük azt, hogy tudjunk ma is rád figyelni, és tudjuk megérteni az igédnek az üzenetét, és tudjuk meghallani azokat a gondolatokat, amiket direkt nekünk szántál mai délutánra. Amen. Énekeljünk még egy éneket az ige hirdetés előtt. Nincs más szél és nincs más út, nincs más kéz, mi értünk nyúlt. Ha szomjas vagy, nincs más kút, Jézus az egyetlen. Egy pillantása mindent lát, egy érintése átformál. Elég, ha szól egy szót, porba hull a súlyos lánc.
Én is szeretettel köszöntöm a gyülekezetet, keressük ki Isten tiszteletünk igéit. A Galatákhoz írt levélből fogok igét olvasni. A Galatákhoz írt levél 5. részéből, az 5. rész 16. versétől a 26. versig terjedő szakaszt. Tehát Galatákhoz írt levél 5. rész, és a 16-tól a 26. versig olvasom az írást. Intelek titeket, a lélek szerint éljetek, és a test kívánságát ne teljesítsétek. Mert a test kívánsága a lélek ellen tör, a léleké pedig a test ellen, ezek viaskodnak egymással, hogy ne azt tegyétek, amit szeretnétek. Ha pedig a lélek vezet titeket, nem vagytok a törvény uralma alatt. A test cselekedetei azonban nyilvánvalók, mégpedig ezek: házasságtörés, paráznasság, tisztátalanság, bujálkodás, bálványimádás, varázslás, ellenségeskedés, viszálykodás, féltékenység, harag, önzés, széthúzás, pártoskodás, irigység, gyilkosság, részegeskedés, tobzódás és ezekhez hasonló. Ezekről előre megmondom nektek, hogy, amint már mondtam is, akik ilyeneket cselekszenek, nem öröklik Isten országát. A lélek gyümölcse pedig szeretet, öröm, békesség, türelem, szívesség, jóság, hűség, szelídség, önmegtartóztatás. Az ilyenek ellen nincs törvény. Akik pedig Krisztus Jézusé a testet megfeszítették szenvedélyeivel és kívánságaival együtt. Ha a lélek által élünk, akkor éljünk is a lélek szerint. Ne legyünk becsvágyók, egymást ingerlők, egymásra irigykedők. Imádkozzunk. Istenünk, hálásak vagyunk azért, mert Te tanítani akarsz bennünket az élet útjaira, úgy is, hogy miként kell a mindennapjainkat megfutni, és úgy is, hogy miként kell az örökké élet felé figyelve cselekedni és élni. Segíts bennünket abban, hogy jó tanítványaid lehessünk. Amen. Foglaljon helyet a gyülekezet. Múlt éven belekezdtünk egy Pál teológiája című sorozatba. Ugye az oka az volt, hogy Pál az egyik legtermékenyebb írója az Új Szövetségnek, 13 levél köthető így vagy úgy a nevéhez. Ugye ez milyen hatással volt, kire volt hatással, ez egy másik dolog még szintén, de így vagy úgy nevéhez ez oda köthető. Az írásai nagyon komoly hatást fejtettek ki a korai kereszténységre nézve, úgyis, hogy a hit szervezése, a hit rendszerezési alakulását valamilyen módon befolyásolt, úgyis, hogy az etikai, erkölcsi nézeteinek, meg elvárásainak az alakulását valamilyen módon irányba terelte, meg úgy is, hogy a szervezeti rendjét is valamilyen módon Pál segítette kialakítani a fejlődő kereszténységnek. A cél pedig valami olyasmi volt, ugye volt egy Jézus sorozatunk előtte, és nyilván Jézus a középpontja hitünknek, de a cél valami olyasmi volt, hogy egy olyan világban élve, amiben mi is élünk, ami már nagyon távol van időben az elsőknek a világától, és nyilván gondolkodásában nagyon komoly eltéréseket is mutathat a korai gondolkodóknak az életéhez képest, hogy megpróbáljunk egy olyasfajta hit igazítást megtenni, mert Luther fölhívta a figyelmet annak idején a semper reformari debet elvvel, hogy reformálni mindig szükséges, és nagyon-nagyon lényeges, hogy ez visszaformálást jelent. Ugye általában a reformációval kapcsolatban újításnak szokták a mai világban fordítani, de nem erről van szó. Arról van szó, hogy a reformálás az visszaformálást jelent, és ugye azért problémás a dolog, mert az emberben megvan hajlam arra, hogy a hite deformálódjon, valamilyen módon rossz irányba haladjon, meg elmenjen az eredeti állástól, és azt vissza kell formázni. Hogy megint az eredetinek megfelelő módon, és az eredeti jónak megfelelő módon tudjon az működni, illetőleg haladni. Sorozat menetében most a Galatákhoz írt levélnél tartunk, annak valahol a vége felé, és eddig ugye azt néztük meg, hogy Pál, vagy azt összegeztük, hogy Pál tulajdonképpen egy zsidó színezetű csoportnak a próbálkozására válaszol azzal, hogy ezt a levelet megírja, mert ugye arról van szó, hogy ezek az emberek érzékelték Pálnak a gyümölcsöző munkáját, Pál megpuhította a Galata embereknek a lelkét, ők meg úgy gondolták, hogy Pált lejáratjuk, a lejáratásával a tekintélyet kikezdjük, a magunk tanaihoz vonjuk ezeket az embereket, illetőleg nyilván a tanúnkhoz vonásnak az alapvető célja meg rendeltetés az ő gyakorlatukban, hogy akkor magunk hatalma alá vonjuk ezeket az embereket. Nagyon sokszor az ilyen mindenféle benyeljunkálás másik a munkájában az arról szól, hogy a hatalmat szeretnék valakik megszerezni. Most ehhez láthatólag a zsidó vallás elemeit próbálták eszközként felhasználni, kritizálva Pált azzal, hogy hát ők nagyon-nagyon fontos üdvösségi tényezőket nem jól tanít, vagy nem tanít, vagy nem elég hangsúlyosan tanít, nem megfelelően tanítja ezeket a dolgokat, és mi majd most megmondjuk nektek az igazit, aztán látjátok, hogy mi vagyunk a jobbak. Mostani szakasz valami olyasmi mutat rá, hogy valami
Talán, ugye ezt most nem állítom teljes bizonyossággal, de talán volt egy pici gnosztikus jelleg ezeknek a tanítóknak, mert ugye ők szoktak ilyen testies, meg lelkies dolgokról alapvetően beszélni, nem szükségképpen csak ezekre vonatkozhatnak ezek a szavak, de amikor elkezdünk a levegőbe járni, az nagyon sokszor hozzájuk kötődik, mint ezeket elspiritualizálták volna. És azért Pál igyekszik ezt az egész dolgot jól megfogalmazni. Nyilván van a hívő életnek testies, meg lelkies problematikája, de hogyan kell ezt jól kezelni? És arra tanít bennünket, hogy mi a praktikus kereszténység, amit a hívő embernek valóságosan meg kell élni. Azt gondolom, hogy ez a pont a szövegben az, ami nagyon aktuálisá teszi számunkra az üzenetet, mert ez egy állandó kérdés a hívő ember felé, hogy milyen viszonyulással vagyok én igazi hívő. Mikor élem meg jól a hitemet? És nagyon fontos kérdés az is, hogy megfelelő módon élem meg a hitemet. Ugye az, amit én csinálok hitélet alatt, az megfelel annak, amit Isten elvár tőlem. És emlékezünk, hogy akkor a Lélek gyümölcse címszóval egyszerűen végigfutottunk, egy sorozatban végigfutottunk a gyümölcsnek az egyes komponensein. Lehet, hogy érdemes lenne megtennünk ezt a test cselekedeteivel is, de most igazából én arra törekednék, pont azért, mert azon végigmentünk, hogy egy összegző szempontból közelítsük meg a kérdéskört, és megpróbálom egyfajta címszóba tömöríteni az üzenetet, és az előtte levő hátteret megnézni, hogy az mit üzen a mostani hívő embernek. És akkor az alapvető kérdésünk az lesz majd, követve picit az igét, hogy milyen módon kell megfogalmaznunk ezt az üzenetet úgy, hogy a hitünk gyakorlati hit legyen. Pál azt mondja a gyakorlati kereszténységről, hogy ez egy két komponensű dolog. A hívő embernek valamit vissza kell építenie önmagában, és valamit pedig elő kell mozdítania önmagában, mert hiszen talán mindenkori ember hajlamos arra, de a maira nagyon jellemző. Tehát mindig hajlamos volt az ember, de a maira nagyon jellemző, hogy a hitet egyfajta kulturális identitásként értelmezze. Ugye már a rómaiak azon ügyködtek, hogy csináljunk egy közös vallást, amiben gyakorlatilag az egész birodalom úgy érzi, hogy akkor mi egyek vagyunk. Később ugye megjelent a katolicizmus, és amikor itt ugye mentek a visszatérítési küzdelem, akkor nem arról volt elsősorban, hogy helyesít vagy nem helyesít. Az a lényeg, hogy itt mindenki az, és akkor mindenkinek annak kell lenni, hogy egy ország összetartson. És akkor rekatolizálták ugye a világot. Tehát az emberek fejében a hit nagyon sokszor egy kulturális identitás, ahová bele tartozunk, mint emberek. Egy keresztény jellegű kultúrkörbe születtem bele, és akkor az nagyon sokszor hitvallási tartozás nem jelent, mert nem is érdekelnek a hitvallási dolgok, csak egy kulturális kihatású valami. Ide tartozom. Vagy ha jobb esetről beszélünk, akkor van egy dogmatikai hovatartozás az embernek a fejében, hogy van egy XY keresztény közösség, annak vannak az elvont tanai, és azt mondom, hogy hát az jó, oké, azt elfogadtuk, azt akkor rendben van, és kész. És azt kell látnunk, hogy az eredeti kereszténység egyiket sem nevezi valóságos kereszténységnek. A régiek mércéjén ez egyik sem igazi kereszténység, mert ugyan tényleg vannak elvi, meg dogmatikai vonatkozásai a kereszténységnek, és ezek nem is lényegtelenek, tehát hogy mit hiszünk, az nem lényegtelen, de azon is erős hangsúly van a bibliai gondolkodóknál, hogy a hitnek ezen túlmenően a viszonyulásokra meg a tettekre is kihatással kell lennie. És akkor nevezhető valami kereszténységnek, hogy az életnek a cselekvési szintjeig elhat az, amit én csinálok. Nem csak az érdekes, hogy én mit vallok, az is érdekes, hogy milyen érzületek és milyen indítatások vannak bennem. Milyeneket fogalmazok meg, mit engedek meg magamnak, és mit nem engedek meg magamnak, meg mit cselekszek. Hogyan viszem véghez a magam tetteit, és milyen motivációk vannak a tetteim mögött. Mindenek a fényében ugye áll a kérdés, hogy akkor mi a gyakorlati kereszténység. És ugye erre volt az a válasz, hogy valamit visszaépít, valamit előmozdít ugye a kereszténység viszonyulási és cselekvési szinteken, tehát a praktikus életszinteken. Innentől kezdve, hogy mit lesz a továbbsegítő kérdésünk, tehát mit kell a hívő embernek visszaépíteni, és mit kell előmozdítani. És tulajdonképpen az egész szakasz erről beszél. Én a 16-17. verset emelem majd ki, egy picit sűrítve van benne mindez, a többiről azt most nem veszük részegém, az elég terjedelmes lenne, de nagyjából megfogalmazható. Na azt mondja ugye ez a két vers, hogy intellektiteket a lélek szerint éljetek, és ne a test kívánságát teljesítsétek, mert a test kívánsága a lélek ellen, a léleké pedig a test ellen. Az előbbi megfogalmazás szerint, amit vissza kell építeni, az a test vágya, amit elő kell mozdítani, az pedig a léleknek a hatása. Gyakorlatilag a kereszténységnek, a kereszténysége akkor mondható annak, hogyha azt teszi,
hogy vannak valamiféle érzések, motivációk, indulatok, amik ebből a világból születnek, és azt visszaépíti. Mert hogy ez, ami ebben a világban motivációként bennem van, meg benne van, az gyakorlatilag olyasfajta dolgokra épül, ami alapvetően bűn volt, hiszen a bűnbe zuhant a világunk, innentől kezdve nem fog pozitív dolgot megmozdítani bennem, üdvösségre nem alkalmas. És akkor, ha nem alkalmas üdvösségre, és nekem az üdvösség a célom, akkor ezeket vissza kell építeni. Akkor ezeket rendbe kell tartani. Tehát vannak érzések, indítatások, indulatok, ezeknek a szintjén, ami engem ide kötne, azt egyrészt figyelemmel kísérem, ne tudjon hatalmassá lenni, másrészt felszámolom. Ez az egyik oldalon a kereszténység, a gyakorlati kereszténység, annak egyik komponense. Vannak viszont motivációk és viszonyulási formák, amik üdvösséges dolgok, mert hiszen az üdvösséges életnek a szintjén is ezek fognak megvalósulni, azokat meg ki kell alakítanom, azokat ápolnom kell. És ez komoly feladat, mert hogy azt kell látnunk, hogy ezt tudatosan kell a hívő embernek megélnie, és ha nem tudatosan éli meg, akkor nem lesz hatása ennek a dolognak. Akkor nem úgy van, hogy hát én keresztényetem, és akkor automatice majd jól fogok cselekedni, hanem ezt nekem végig kell követni. Hogy mennyire komoly dolog ez a 15. vers árulkodik róla, hogy azt mondta Pál, hogy ezek, már ugye a lélek és a test kívánsága, viaskodnak egymással, hogy ne azt tegyétek, amit szeretnétek. Vagyis, ugye Pál harchoz hasonlítja ezt az egészet, amely harcban a tétért a harcoló felek mindent elkövetnek, és az érdekesség az, hogy a tét én vagyok a hívő ember. A test kívánsága és a léleknek a hatása küzd egymással, és én vagyok a tétje ennek a dolognak. Ha pedig harc, akkor nyilván én is harcos viszonyulással fogok elérni benne bármit is, és hogyha nem küzdök ezzel az egésszel, akkor a helytelennek áldozata leszek. Meg az eszköze is leszek. De ez pedig arra ösztönöz bennünket, hogy éljük meg tudatosan a mi hitéletünket és a kereszténységünket, törekedjünk szemmel tartani és visszaépíteni a bennünk levő negatív hatásokat, amik nem üdvösséges indítatások, és törekedjünk a jót mindig szem előtt tartani, és a nehézségeit pedig megküzdeni. Ez a gyakorlati kereszténység. Az még nem az, hogy én valamit elgondolok, meg valahol tartozom. Gyakorlati kereszténység az, hogy ezt a küzdelmet én lefolytatom magamban, végigviszem. Amit viszont nagyon fontos látni, a gyakorlati kereszténység elsősorban befelé irányuló harcot szokott jelenteni. És hogy miért akarom ezt hangsúlyozni? Azért, mert nagyon sokszor a harcot az ember külső dologként kezeli. Mert hogy külső dologként szoktuk megélni általában a harcot. Tehát ha háború, akkor általában kifelé küzdünk. Más emberekkel, problémákkal, meg nehézségekkel, azt kifelé kell megharcolni. És ha így van, akkor nagyon sokszor a hívő ember a hit szintjén is ezt megpróbálja kifelé megélni, meg talán kifelé látja azt, hogy ott van nekünk harcunk. Ugye van a globális kereszténység, az egyház, a hívő ember szembe kerülhet külső harcos helyzetekkel is persze nyilvánvalóan. Ugye némelyik kultúrában a kereszténység üldözött vallás. A mohamedán világokban nagyon vad módon, de az ateista világban is, csak ott képmutatóbb módon történik meg ez a dolog. Ott szembe kell nézni valóságos és külső küzdelemmel is. Hogy vannak egyházak, amelyek nagyobbak, vannak kisebbek, és a nagyobb egyházak nagyon sokszor megpróbálják a kicsit elnyomni, bedarálni vagy megalázni. Ezzel is néha küszködni kell, és ez is egy külső harci helyzet. Vagyok én egyes hívő ember, bizonyos helyzetekben, ugye a mohamedán világokban akár a saját életem is tétje lehet annak, hogy én most a hitemet vállalom, vagy nem vállalom. Itt meg mondjuk csak a gúnyolódással, meg a betartási szándékkal kell szembenézni, de ezzel is szembe kell nézni, ez is külső harcos helyzet, ezek vannak, ezeket én nem tagadom, de Pálnál erős hangsúlyt kap az, hogy azt kell látnunk, hogy a hívember harca sokkal inkább befelé kell, hogy történjen, és spirituális dolgokra kell, hogy vonatkozzon, mint kifelé történő küzdelmekre. Nem jelenti azt, hogy az nincs, azt jelenti, hogy ennek is le kell folytatódni, és ez a hangsúlyosabb. Olyannyira, hogy nagyon sokszor még a külső harcot is belső harcként kell megélnünk. Vagy legalábbis egy magasabb szintű küzdelemként. Az Efézus levélben van egy érdekes kitétele Pálnak. Azt mondja, mert a mi harcunk nem test és vér ellen folyik, hanem erők és hatalmak, a sötétség világának urai és a gonoszság lelkei ellen, melyek a mennyei magasságban vannak. Vagyis ez egy külső harc is, mert itt csörtézünk emberekkel, de mögött van egy spirituális hatalom. És nem jól határozom meg, hogy ki ellen harcolok. Az eszköz ellen, vagy az ő ura ellen, akkor lehet, hogy rosszul fog meghatározni döntéseimet. És hogy az ellen hogyan kell harcolnom. Ez nem egyszerű történet. De a spirituális harcunk abból is fakad, meg abból a szempontból is igaz,
hogy vannak magunkban rejlő problémák és rosszak, és az ellen kell föllépnünk, és azt kell valamilyen módon helyre tennünk. A 17. vers második felére érdemes figyelni. Ezek viaskodnak egymással, hogy ne azt tegyétek, amit szeretnétek, és hogy Pál mikre utalhat ebben a kis kitételben, annak az értésében sokat tud segíteni egy másik levélbeli elszólása. A római levélben a 7. részében a törvénynek az üdvösségre való haszontalanságát ecseteli, de ebben mond egy érdekes kitételt, ami ide is ad nekünk egy támpontot, hogy Pál hogyan gondolkodik az emberről. Hogyan látja a spirituális helyzetét, 2 versben is beszél róla. 15. versben azt mondja, hiszen amit teszek, azt nem is értem, mert nem azt cselekszem, amit akarok, hanem azt teszem, amit gyűlölök. 19. vers. Hiszen nem azt teszem, amit akarok, a jót, hanem azt cselekszem, amit nem akarok, a rosszat. Pál tehát olyannak látja az embert, aki nem teljesen ura önmagának. Nem teljes mértékben uralja saját magát. Belsejében, a lelkében vannak olyasfajta valamik, amik simán felül tudnak írni ilyesmiket, hogy józanész. Tudom én itt a kobakommal, hogy az úgy nem lesz jó, csak nem tudok vele mit csinálni. Valami beindult, és akkor visz. Vagy vannak hitbeli megfontolások. Tudom én, hogy hívő embernek nem így kéne reagálni, csak már nem tudok másként viszonyulni. És ezek még csak nem is kell, hogy kívülről érkezzenek, simán vannak bennem érzések, vágyak, indulatok, amik maguktól alkalmasak arra, hogy átvegyék az irányítást fölöttem. És belevigyenek valami, ami nem jó. Most amire a Galatáknak utal, hogy ez bizony küzdelem. Ha én ezzel valamit kezdenek, akkor bizony ezzel nekem küzdenem kell. Ezt helyre kell tenni az életemben. És fura mód, a küzdelem a saját lelkemen belül tud lefolytatódni. Sehol másutt. A másik ember nem tudok megküzdeni azért, hogy bennem helyreálljanak a dolgok. Azt magammal tudom levezetni. És ez nagyon komoly törekvési feladat, amit a hívő embernek meg kell valósítani, és Pál így is jelöli meg. Mitől tartom ezt fontosnak így kihangsúlyozni? Nagyon sokszor érzem úgy, hogy a kereszténység, főleg a nyugati kereszténység megfeledkezett a belső harcról, mint feladatról. Ha harcolunk, az külsőséges megközelítésű dolog. Egy nagy egyház harcol azért, hogy a társadalmi súlya az megmaradjon, vagy visszaszerezze. Külső küzdelem. Valamilyen módon. Ha kicsikről beszélünk, akkor harcol azért, hogy a társadalmi súlya nagyobb legyen. De megint kifelé próbál hatni valamilyen módon. A misszió, és ne értsük félre, nem azt mondom, hogy nem kell az Isten ügyét valahogy terjeszteni. De ugye én már fiatalkorom hallottam ezt a szót, hogy crusade. Ugye a crusade angolul a keresztes hadjáratot jelentette valamikor, de aztán az evangelizációs társaságok fölkapták ezt a szót, és most crusade-ként értelmezik, amikor evangelizációt hirdetünk, és érdemes figyelni, hogy hadjáratként fogjuk föl. Nem azt mondom, hogy nem kell az embereket megközelíteni, csak a hadjáratként fogjuk fel, akkor másként fogunk cselekedni. Nem biztos úgy, hogy kellene. Nagyon sokszor ez úgy jelenítodik meg, hogy hát akkor hatalmas rendezvényeket kell csinálni a misszióért. Oda nagyágyúkat kell hívni, ugye, nagyágyú szónokokat kell hívni, érzelmekre ható szónoklatokat kell elmondani, az értelem fölé emelkedő élményekkel kell valamilyen módon meggyőzni, megint a győzelmi szó, meggyőzni a másik embert, és legyőzni a lelkében az ellenállást, hogy akkor ő úgy oda menjen, ahol mi akarjuk, hogy menjen, ezt oda tereljük őket. Nagyon sokszor ez a fölfogás él a misszióról és az emberben, külső küzdelmekben gondolkodunk. Folyamatosan külső küzdelmekben gondolkodunk. És ez a Pál által jelzett belső harc, ugye magam lelkében a rosszal szembe kell nézni, a mellévívő érzésekkel, indítatásokkal szembe kell nézni, bennem levő indulatokkal, meg esetleg rossz természettel szembe kellene nézni, ez mintha nem lenne jellemző. Nem lenne hangsúlyos. Se felhívási szinteken, se próbálkozási szinten. Hasonlóan az arra való erőfeszítés, hogy a biblikus értékek, mint az egyenesség vagy a tisztesség kialakuljon, ez megint mintha nem szükségképpen lenne törekvés. Tehát, hogy mennyi missziózzál, az nagyon fontos, de hogy esetleg tedd már rendben magadba, ez nem fontos. Vagy nem jelenik meg fontosságként. Most Pál arra szeretne rámutatni, hogy ha tényleg kereszténységnek akarunk nevezni azt, amit úgymond megélünk, akkor ez a belső küzdelem nem úszható meg. De elsődleges kell, hogy legyen. Nem elsősorban kifelé kell nekem nagyon sok mindent csinálni. Visszafelé. Nem egyszerű,
Nem egyszerű, de ezt visszafelé kell megoldani valahogy. És amit szintén fontosnak érzek még ebből a szövegből a gyakorlati kereszténységet illetően, hogy ez ugyan befelé irányuló dolog. Nagyon különleges egyébként a keresztény embernek a küzdelme. Mert befelé irányul ugyan, és kell is, hogy oda irányuljon, de külső vezetésű kell, hogy legyen. És a külső vezetés nélkül nem fog tudni sikerre jutni. És ezt egyszerre kell neki megélni. Miközben ide harcolok, oda kell figyelnem. Nem egyszerű. Nagyon nem egyszerű. Érdekes oda nézni a 25. versre. Azt mondta itt a szövegünk, hogy ha a lélek által élünk, éljünk is a lélek szerint. No, amikor elolvastam az eredeti szöveget, akkor rájöttem, hogy nem irigylem a fordítót. Amikor neki ezt vissza kellett és át kellett ültetni magyarra, én se tudom egyébként megcsinálni, majd körülkerítjük a dolgot, és akkor látni fogjuk, hogy mit akarok ebből én kihozni. De azt kell mondanom, hogy ez elképesztő feladat volt ennek, aki ezt a fordítást megcsinálta. Már ott nehézé vált a dolog, hogy van benne kötőmód. Furán hangzik, mert magyarban nincs kötőmód. Tehát már a nyelvtani szerkezet sem egyszerű, mondatani szerkezet sem egyszerű. Általában enyhe felszólításként szoktuk fordítani, ugye éljünk is a lélek szerint. Így fordítottuk, de nem így lenne ugye görögben, hanem arról van szó, hogy a két dolog összekötődik egymással. Ha a lélektől jövő életnek a dolgait én megpróbálom élvezni, akkor az elvárja azt, hogy legyen beleszólás az életemben. Nagyjából ezt így lehetne körülírni. Nem tudtam volna jobban fordítani én se, csak megpróbálom körülírni, hogy akkor mi volt az eredeti szándék. Aztán a rakozás még fejreállítóbb, ha az ember ezt megpróbálja visszaadni. Ugye a nyers fordítás az nagyon érthetetlen. Ugye azt mondja a görög szöveg, hogy egy zomen pneumatikai stoi homen. Na most ugye a két pneumatira kell figyelnünk. Mert a magyar fordítás ugye azt csinálta, hogy a lélek által élünk, és a lélek szerint. Na most a pneumati, az nem írja alá azt, hogy két különböző fordítást adjunk. Tök ugyanaz. És ráadásul se az által, se az szerint nem illik hozzá, mert részes határozós eset. Ugye a naknekkel szoktuk, meg a részére szoktuk fordítani ezt a bizonyos kitételt. Tehát ha nyers fordítást akarok mondani, akkor az úgy hangzana a szöveg, hogy ha léleknek éltek, a léleknek is kövessétek. Ez mit jelent? Ha ezt így mondom, semmit nem tudunk vele kezdeni. De nagyon nagy, iszonyat nehéz. Na most körülírom, nem tudom lefordítani jól. Jobban, mint hogy megcsinálta a fordító, és körülírom a dolgot, hogy mi az, amit, hogyha ezt most, nagyjából mit akar, hogyha ezt az egészet figyelembe vesszük, amit most én igyekeztem elmondani. Ha valakinek az a szándék, hogy a léleknek szerepet akar szánni az életében, tehát ez egy ilyen alapvető hozzáállása a lélekhez, akkor annak nem szólamokban, meg kegyeskedő megnyilvánulásokban kell megtörténnie. Ugye gondolunk itt ilyesmire, hogy kánaani nyelvezet, ami valamikor úgy nagyon jellemző volt a különböző kegyességi csoportokra, vagy vannak egy hívésnek mondott kiáltott viselkedés, van, hogy érzelgőség, kis csöpögősség. Nem ez. Ha valaki szerepet szán a léleknek, akkor nem ezekben lesz képes megvalósítani, hanem, és itt kell majd figyelembe vennünk a részes határozós esetet, meg a felszólításnak az eredetét, ugye a stoicheo, az egy katonai kifejezés. Nem fogom tudni jól fordítani, én se, csak azt kell, hogy ez katonai kifejezés, egy olyasfajta jelentéssel, hogy sorba megy, konkrétan menetel, csatorendben menetel, és ilyen módon követ valakit. Ezt jelenti ez a bizonyos szó. Ez a második mondatrész, ugye, ami így érted, hogy a léleknek, mint valamiféle katonai parancsnoknak engedelmeskedve kell vonulni a hívőknek, és ez borzasztó hosszú lett volna, hogyha ezt valaki így fordítja. Ez pedig ugye úgy valósul meg, hogy az életemnek a teljes felületén az ő vezetése alá rendelem az életemet, és az ő iránymutatása szerint futom meg a pályafutásomat. Nagyjából így lehet körülírni azt, amit itt most Pál ilyen röviden fogalmazott meg, és most én a legerősebb hangsúlyt szeretném tenni, hogy a keresztény viselkedését a Szentléleknek kell meghatároznia. Ezt kell érzékelni. És megint hangsúlyos, hogy ez nem kegyeskedésben jelenik meg, hanem konkrét viselkedés formában. És ugye megint a lényeges, hogy miért tartom ezt fontosnak. Ismerve más vallásokat is, azt figyeltem meg, hogy a legtöbb esetben a valláskövetés az emberek fejében úgy csapódik le, hogy te itt vagy, és hogyha vallásos vagy, akkor magadban elmélkedsz, meg meditálsz, és ha rátalálsz magadban egyfajta belső felismerésre, és azt megéled, na az lesz ugye a hitkövetés. Vagyis a hit útján
magad felismerő képesség és a magad elmélyülő képességére van szükség. Ha ezt megéled, akkor okés lesz. És óriási a kísértése az embernek, hogy egy picit így gondolkodjon a hívő embernek a hitéről is, a keresztény hívő embernek a hitéről is. Ennek egyfajta lecsapódás az, amikor az igéről elfeledkezik a hívő nép. És akkor megjelennek mindenféle piatista, érzelmeskedő kegyességek, amiben az ember egy idő után Bibliát már nem veszi figyelembe, csak azt, hogy neki milyen elgondolásai vannak a jóról, meg a szépről, meg a nemesről, és akkor azt megpróbálja megélni. Már rég nem vagyunk az igénél, mert nem is tudjuk, mi az ige, hogy mit tanít, csak nekünk kialakult egy képünk. Hogy akkor azt, és akkor azt hirdetjük ám, mint szentírást. Ennek sokszor ez a következménye. Az ilyen jellegű gondolkodásnak. Vagy ennek egyfajta lecsapódás, hogy az imádság lassan a meditáció szintjéig érkezik vissza. Tehát abban nem arról van szó, hogy én Istennel kapcsolatba kerülök, hanem arról van szó, hogy én belekerülök egy ilyen valamilyen vallásosnak mondható lelkiállapotba, és ott én rájövök valamire. Ja, megint az, hogy én jövök rá. És ebben az Isten kevésbé érdekes, mint a megvilágosodás. Az én átélésem, meg az egyebek. Szóval Pál és az elsők pedig arra akartak bennünket tanítani, hogy a hitületünk akkor vezet üdvösséghez, ha az ténylegesen a Szentlélek által vezényelt dolog. Vezényletről van szó. Ha élünk a lélek által, éljünk a lélek szerint. Magyarul ő vezesse az életünket. Úgyhogy miközben úgymond igyekszek egyfajta belső spirituális, illetve ugye a divatos szóval a kruszédot folytatni, azt úgy kell megcsinálnom, hogy egyrészt odafigyelek a belső dolgaimra, ugyanakkor viszont ügyelnem kell arra, hogy föntről legyek vezetve. Befelé harcolok. De úgy tudok befelé harcolni, hogy onnan föntről mutatják meg, hogy azt hogyan kell csinálni. És ez adja a nagyon nagy nehézségét a mi hitünknek. Könnyebb csak kifelé fordulva küszködni, meg könnyű csak magam felé befelé mélyedni, de ezt a kettőt egyszerre csinálni, ez nagyon nem egyszerű dolog, viszont azt arra is rámutat Pál, hogy ennek lehet valós eredményesség. Ez a fajta hitgyakorlat az, ami lehetővé teszi azt, hogy a hívő ember jól fussa meg a maga keresztény pályafutását. Ja, ebben a textusban Pál tulajdonképpen egy hitgyakorlati tanítást, meg tanácsot ad nekünk, meg mintát ad nekünk. Egy olyan mintát, amely alapján a hívő ember jól tudja, vagy jól tudná megfutni a maga hitéletét, és a cél az, hogy megvalósítsuk a gyakorlati kereszténységet. Mi a gyakorlati kereszténység? A gyakorlati kereszténység két komponensű dolog. Valamit vissza kell építeni magamban, és valamit föl kell építeni magamban, és ezt kell megcélozni. Nyilván ugye a jó és rossz összefüggésében történik mindez. És amit még tudni kell, a gyakorlati kereszténység ellentétben a mainstreamnek az elgondolásával nem elsősorban külső küzdelem, belső. Önmagam felé irányuló. A magamban lévő negatívumokkal való küzdelmet jelent, és a magamban lévő pozitívumoknak az előmozdítását célozza meg. És amit viszont még szintén fontos hozzátenni, hogy a nehézsége az, hogy miközben magam felé fordulok, és megpróbálok magamban rendet tenni, azt azon közben nem a magam kis elgondolása szerint kell csinálni, hanem a Szentlélekre figyelve. Odafigyelve arra, hogy ő mit mond. Tehát egyszerre figyelek kifelé, csak spirituális módon kifelé, és figyelek befelé. Odafigyelek a Szentlélekre, hogy meg tudjam oldani a magam kis problémáit a magam lelkében, viszont ezeket szem előtt tartom, és ezeket kialakítom, azt mondja Pál, hogy akkor jól tudja megfutni a hívő ember a maga pályafutását, a hívői pályafutását, jól éli meg a maga hitéletét. Amen. Csöndesedjünk el, és egyenként néhányan imádkozzunk. Istenem, minden más területen esetben is segítségedre van szükségünk, hogy jól tudjuk futni a pályafutásunkat, és hogy meg tudjunk maradni a hitben, ezen a keskeny úton. Kérlek, hogy te segíts mindjárt észrevenni, mi az a terület, ahol hiányosságaink vannak, és majd meg kell a segítséged. És így segíts mindjárt, hogy tudjuk azonos cél felé együtt menni, és meg is érkezni a szeretnél. Amen.
dicsőítünk tégedet, Úr Jézus Krisztus, úgy, hogy te kész voltál elmenni egész a keresztig, és kész voltál vállalni a keresztvállal, csak azért, hogy megértsük, hogy miképpen és hogyan te végezhetjük el a számunkra lehetetlen dolgot is. Te kész voltál meg is valamit ellátogatók bennünket, és hogy a testnek és annak indulatai semmiségnek és vállaljuk a lélek szerint életkornál. Köszönjük, hogy te azért lettél vissza a betyárhoz, feltámadásoknak, hogy küldjed a szent lelket a légattal, akinek a segítséged által lélek szerinti átformálást véged el bennünk, hogy a lélek szerinti életforma működjön életünkben. Segíts, hogy hozzá tudjunk járni minden időben, hogy nehogy valamiért csak látszólagos keresztényként működjünk vele, élő kapcsolatban maradjunk vele továbbra is. Amen. Istenünk, hálásak vagyunk az üdvösségért, amit Jézus Krisztusban kimunkáltál számunkra, és köszönjük azt, hogy ennek az útját is szeretnéd megmutatni nekünk. Segíts, hogy a te vezetésed által mindazt a belső formálódást, ami szükséges ahhoz, hogy jó pályán haladjunk, folyamatosan szem előtt tartva el tudjuk végezni. Amen. Köszönjük a tanítást, ha valaki esetleg készült még valamilyen szolgálattal, azt meghallgatjuk még. Hogyha nincs más, akkor szeretném hirdetni, hogy legközelebb egy hét múlva találkozhatunk a szokott időben, és mivel február első vasárnapja lesz, ezért úrvacsorára is készülünk, és akkor így adjuk át az információt majd a hiányzóknak. Most pedig egy befejező énekkel zárjuk az alkalmunkat. Pajzsod és páncél vagyok, egy életen át. Ne félj, előtte tárja nyitom a menny kapuját. Ne félj, feltámad megszabadít. Ne félj, csak higgy, a gonosz hozzád már nem közelít. Ne félj, te vagy páram és oltalmazom, Uram, drága mindenadó. A te sátradban békesség vár, Uram, örök élet
mi